Fújjátok le a port a golyóálló mellényről, és tárazzatok be, mert eljött az idő. Holnap, azaz május 12-én nálunk 13-án a Marvel ledobja az atombombát. Felkerül a Disney Plus-ra a film, amiért évek óta könyörögtünk. A The Punisher One Last Kill egy kőkemény egyórás Marvel különkiadás Jon Bernthalal a főszerepben. De mielőtt holnap fejest ugranánk az új sztoriba és abba a gigantikus szivárgásba, hogy hogyan vezet át ez a különkiadás a nyáron érkező Spider-Man Brand New Day mozifilmbe, meg kell állnunk egy pillanatra. Frank Castle múltja a képernyőkön és a konzolokon tele van hatalmas sikerekkel és gigantikus bukásokkal. Ma kivesézzük a megtorló teljes evolúcióját. Megnézzük a képregényeket, a legendás és betiltás közeli videójátékokat, a filmeket és a Netflixes sorozatot. Megfejtjük, mitől működött az egyik és miért vérzett el a másik. Csapjunk a lecsóba! Frank Castle 1974-ben debütált pókember ellenfeleként, de gyorsan túlnőtt a heti gonosz szerepen. Egy ex-tengerész gyalogos, akinek a családját egy piknik során lemészárolja a maffia. Klasszikus bosszú sztori. Garth Ennis. Amikor a 2000-es évek elején Ennis átvette a karaktert, a Punisher Max sorozattal megértette a lényeget. Frank Castle nem szuperhős. Ő egy hiba a rendszerben. Egy természeti csapás. A képregények azért működtek olyan piszkosul jól, mert Ennis nem moralizált. Nem akarta Franket jó fiúnak beállítani. Megmutatta, hogy a szuperhősök csillogó világa alatt ott van a mocskos alvilág, ami ellen Amerika kapitány pajzsa lófüttyöt sem ér. Oda egy szörnyetek kell. És ezt az őrületet a videójátékok zseniálisan kapták el. 1993-ban a Capcom kiadott egy játéktermi verekedős címet, ahol konkrétan a szivarozó Nick Fury-val verhetjük szét a Kingpin embereit. Zseniális retro móka volt. De a nagybetűs mészárszék 2005-ben jött el konzolra és PC-re. A Volition Studio játéka a mai napig etalon. Ez volt az első játék, ami nem fogta vissza magát. Thomas Jane adta Frank fagyos hangját, a legnagyobb dobás pedig az Interrogation System, vagyis a kihallgatási rendszer volt. Nem kellett egyből lelőnöd a rossz fiút. Odarángathattad egy bekapcsolt faipari fűrészhez vagy egy cápa medencéhez, hogy kiszed belőle a jelszót. A játék annyira véres volt, hogy az amerikai cenzorok majdnem betiltották, és a fejlesztőknek fekete-fehér filtereket kellett tenniük a kivégzésekre, hogy egyáltalán a boltok polcaira kerülhessen. Kőkemény volt, és pont ezért imádtuk. Na, ami a játékoknál működött, a moziban sokáig nagyon döcögött, 3-szor futottak neki. Első kör 1989 Dolph Lundgren. Igazi 80-as évekbeli B-kategóriás akciófilmként elmegy, viszont ez nem a megtorló. Második kör 2004 Thomas Jane. Na, ez egy megosztó darab. Jane zseniális színész, a film remekül megfogta a gyászt. De a tónus atyaig. A kőkemény bosszúdráma hirtelen átment valami furcsa fekete vígjátékba a bénázó szomszédokkal és a híres jégkrémes kínzós jelenettel. Volt benne potenciál, de hiányzott belőle az igazi sötétség. Harmadik kör. 2008. Ray Stevensonnal. Sokan gyűlölik ezt a filmet, de képregényes szempontból ez működött a legjobban. Lexi Alexander rendezőnő fogta a Garth Ennis képregényeket és életre keltette őket. A neonfények, az abszurd brutalitás, amikor Frank egy RPG-vel szedi le a levegőben szaltózó gangstert, és az over-the-top gonoszok. Stevenson pedig egy fagyos, érzelemmentes tank volt. A mozikban megbukott, mert a közönség 2008-ban a vasemberre és a konkurencia nagy dobására a sötét lovagra volt rácsavarodva, de mára igazi kultklasszikus lett. Majd ezek után jött a sorozatos éra, ami mindent megváltoztatott. A Daredevil második évadában Jon Bernthal belépett a képbe, és azonnal ellopta a sót. Bernthal megcsinálta azt, amit előtte senki. Fogta Thomas Jane emberségét, és összegyúrta Ray Stevenson brutális erejével. Amikor a temetőben mesélt Matt Murdocknak a kislányáról, ott mindenki sírt. Amikor meg a börtönfolyosón puszta kézzel vert szét 20 embert, ott meg mindenkinek leesett az álla. A saját 2 évados Netflixes sorozata zseniális volt, egy kőkemény katonai thriller a posztraumás stresszről és a korrupcióról. Megmutatta, hogy minden meghúzott ravasznak pszichológiai súlya van.
A Disney nem véletlenül nem merte lecserélni Bernthal-t. Ő a tökéletes Frank Castle, és ezzel elérkeztünk a jelenbe. Holnap a The Punisher One Last Kill-ben minden eddigi tapasztalat összeér. Ez nem csak egy film. John Bernthal nem csak a főszereplője, hanem a társírója is. Nem engedte a Disneynek, hogy családbaráttá tegyék Franket. A sztori szerint Frank az alvilág legkegyetlenebb klánjával, a Gnucci családdal kerül szembe. A főgonosz ma Gnucci, vagyis Judith Light. Aki ismeri a képregényeket, az tudja, hogy Frank egy medveketrecbe lökve intézte el őt. Ez a sztori az eddigi legvéresebb lesz. De most jön a legnagyobb atombomba. A Marvel nem véletlenül hozta ki ezt egyórás különkiadásként most. A belsős infók és a hivatalos szinopszis alapján a történet a fenegyerek újjászületés második évadával fut párhuzamosan. Ez a különkiadás ágyaz meg egyenesen a júliusban érkező Spider-Man Brand New Day mozifilmnek, amiben Frank Castle benne lesz. Értitek a zsenialitást? Visszavisszük a karaktert az 1974-es gyökerekhez. Tom Holland pókembere jelenleg egy magányos utcai hős New Yorkban. Amikor összecsap az alvilággal, ki fog neki segíteni vagy keresztbe tenni a sötét sikátorokban? A megtorló, a kör bezárult skacok. A Marvel történelmet ír. Mielőtt elköszönnék, skacok, szeretnék egy picit személyesebb vizekre elvezni. Ott van Thor, aki egy halhatatlan isten. Ott van Vasember, aki egy zseniális milliárdos egy repülőtankban. És ott van Frank. Franknek nincsenek szuper képességei. Nem csípi meg egy mutáns pók, nincs széruma. Neki csak a végtelen fájdalma van. Egy golyóálló mellénye, és az a tény, hogy minden este, amikor kimegy az utcára, tudja, hogy valószínűleg nem éli túl. De mégis kimegy. Szerintem mindannyiunkban ott van egy nagyon apró sötét sarok, ami tökéletesen megérti a megtorlót. Egy olyan világban élünk, ahol a mindennapokban sokszor látjuk, hogy a rosszak megússzák. Ahol az igazságszolgáltatás csődöt mond. Frank Castle az a sötét nyers katarzis, amire a lelkünk mélyén néha vágyunk. Ő az a fickó, aki nem áll le vitatkozni a morálról. Nem ad második esélyt annak, aki elvette egy ártatlan életet. Ő a tiszta nyers következmény. Amikor John Bernthal karaktere megjelenik a képernyőn, és látod a szemében azt az üres, kiégett, gyászoló tekintetet, az nem egy képregény hős tekintete. Az egy emberé, aki mindent elveszített. Nem a gyilkolást szeretjük benne, hanem azt, hogy egy olyan ember, aki a poklok poklát járta meg, ahelyett, hogy feladta volna, úgy döntött. A saját testével védi meg a többieket attól a szörnyetektől, ami a sötétben ólálkodik. Na de ennyit a lelkizésből. Összegezve, játékok, filmek, sorozatok, ti mit gondoltok? Egyetértetek azzal, amit az előbb mondtam? Számotokra is Frank a leghitelesebb hős a Marvelnél? A videójáték, a 2008-as mozifilm vagy a Netflix sorozat volt eddig a kedvencetek. Írjátok meg kommentben, ha tetszett a videó, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel és nyomd be a kis harangot is. A napokban érkezem a One Last Kill spoileres kibeszélőjével is.